Hergelés. Magyar Péter posztolja a Facebookon, hogy kórházi probléma van Fehérváron. Karbantartók mentek a szülészetre, úgy hallotta az apától kikészülve. Aztán másnap még a Telex is megírta, rutinszerű eljárás volt, nem hiba. Nem szerelők voltak, hanem a személyzet. Péter megint rossz helyről szemlézett. Most akkor baj, ha van a kórházban személyzet. Akik elvégzik a mindennapi protokollt, Péter, kérdezd meg ilyenkor a TikTok doktort, hogy tudsz te tükörbe nézni naponta, hiszen csak hergelsz, uszítasz, ez nem munka. Hagyd már a kórházakat dolgozni, Péter. Ők nem politikai csatateret üzemeltetnek, gyerekeket, öregeket, embereket mentenek. Új neked ez a helyzet, lassan kifogy a patron. Már eleget hazudtál, hogy a nép rád szavazzon. De a magyar ember nem hülye, amikor eljön a pillanat, hogy dönthet, összeszámolja, mit kapott a kormánytól az elmúlt években és eszébe jut. Ott van a csok, a 13. havi nyugdíj, a lakáshitel és az árstop. De kit érdekel a valóság, ha a dráma jobban pörög? Magyar Péter hergel, uszít és a markába röhög. Kedves emberek, vegyétek kérlek észre, Magyar Péter nem mond semmit, csak ígérget. A gyűlölet ellen beszél, de közben folyamatosan mérgez.